Egy-egy termék előállításánál és forgalmazásánál számos jogszabályra kell figyelniük az érintett gazdasági szereplőknek. Ilyenek például a termékbiztonságra vonatkozó Európai Uniós jogszabályok, amelyeket minden tagállamnak alkalmaznia kell. Magyarországnak 2012-től saját piacfelügyeletről szóló törvénye is van. Ezek a termékbiztonsági előírások azonban nem csak a gyártóra vonatkoznak. Nem csak a gyártókat terheli felelősség a termékbiztonsággal kapcsolatban, hanem az importőrt és a forgalmazót is. Tehát ez az a három szereplője a termékbiztonságnak, amíg a fogyasztóhoz egyáltalán eljut. Az importőrnek kell azt ellenőriznie, hogy a gyártó megfelelte, eleget tette az előírásoknak, és ha ezt nem történt meg, akkor ő nem importőr állhatja, illetve a forgalmazónak pedig az előző két szereplőt, tehát a gyártót és az importőrt is ellenőriznie kell, és csak abban az esetben hozhatja forgalomba a terméket, ha az mindenben megfelel az előírásoknak. A termék visszahívások célja, hogy a forgalomba kerülést követően kiderülő hibákat, amennyiben lehetséges, kijavítsák. A fogyasztónak piacfelügyeleti eljárás keretében lehet a biztonságot nem nyújtó termékekkel szemben eljárást kezdeményeznie. Élelmiszer, gyógyszer, műszaki termék, de például játék esetében is más hatóságnak van eljárási hatásköre. Ezért, ha a fogyasztó észlel hibát, érdemes a megyeszékhelyen működő járási hivatal fogyasztóvédelmi hatóságánál jelezni azt, majd onnan továbbítják az illetékes osztálynak az észrevételt. Ebben az esetben értesítik a gyártót, aki mintát vesz a termékből és megvizsgálja a hibát. De nem csak a fogyasztók észlelhetnek hibát, a gyártóknak is folyamatosan van termékfigyelési kötelezettségük. Van az egész Európai Unióra kiterjedő riasztási rendszer a piacfelügyeleti hatóságok között, aminek az a lényege, hogy bármelyik uniós tagállamban, ha találnak egy olyan terméket, ami a termékbiztonságnak nem megfelelő, akkor rövid riasztás alapján összes tagállamnak megküldik, így mindenki értesül arról, hogy a európai piacon mi az a termék, ami nem biztonságos, és akkor a saját országán belül tud intézkedni a megfelelően, hogy visszahívja vagy megtiltja a forgalmazást attól függően, hogy milyen jellegű a termék. A gyártó által kezdeményezett termék visszahívás esetén a fogyasztónak annyi a dolga, hogy visszaviszi a korábban megvásárolt terméket az üzletbe, majd ott visszakapja annak vételárát.